Fingom, tehát nekem fogalmam sincsen. Én hülye vagyok. 4x5 azt nem tudom mennyi. Segítsetek! Fel kell hívnom az egyik nézőmet, hogy segítsen. Azt mondja, 10x70, ha felkerekítjük, akkor az 70, és abból elveszel 7-et, akkor az 63, 27, lesz a következő, 27, ha 2x5, 10, akkor 20x5, az mennyi? 1000! Összeadod azt, hogy 2 meg 3, 5. Azt megszavazod 6-tal. Tudod, hogy mennyi 6x5? Na mennyi 6x5? 30, nem? Abból elveszel 5-öt, az... Így is van, elkurtam!